Dicsértessék Jézus Krisztus! Szeretettel köszöntöm az EVTN Katolikus Televízió kedves nézőit. December 26-a hétfő van, Szent István első vértanú ünnepe. Az evangéliumot pedig Szent Máté evangéliuma 10. fejezetéből vesszük, a 17. verstől a 22-ig. Abban az időben Jézus így szólt tanítványaihoz: legyetek óvatosak az emberekkel szemben, mert bíróság elé állítanak, zsinagógáikban pedig megostoroznak benneteket. Miattam helytartók és királyok elé hurcolnak, hogy tanúságot tegyetek előttük és a pogányok előtt. Amikor átadnak benneteket a bíróságnak, ne töprengetek, hogyan és mit mondjatok, abban az órában megadatik majd nektek, hogy hogyan beszéljetek. Hiszen nem ti fogtok beszélni, hanem atyátok lelke szól majd belőletek. Halálra adja akkor a testvér a testvérét, az apa a gyermekét, a gyermekek pedig szüleik ellen támadnak, hogy vesszüket okozzák. Miattam mindenki gyűlölni fog titeket, de aki álhatatos marad mindvégig, az üdvözül. Ezek az evangélium igéi. Áldunk téged, Krisztus! Csodálatos ez a liturgikus ünnepi fölépítés, mindig is sokat gondolkozom rajta. Tegnap ünnepeltük 25-én a Messiás királynak, az Úr Jézusnak a földi születését, aki a boldogságos szűzanyától született férfi közreműködése nélkül. A szűzanya szeplőtelen volt, tehát minden bűntől mentes, ami azt jelenti, hogy teljesen eltöltötte a figyelmét az univerzum teremtőjének a zsenie, és az univerzum teremtőjének a végtelen szeretete, ezért nem is tartotta fontosnak, hogy másban keresse vagy találja az örömét, mint magában a végtelenben. Ezért joggal ünnepeljük karácsonykor az Úr Jézus születésében azt az óriási ajándékot, ami mindannyiunk számára elhozza emberi testben, hogy hogyan is képzelje el a Szent Háromság az ember földi létezését, az értékrendjét, az egymással való kapcsolatát, a világ használatát. Tehát ez a Jézus meg fogja mutatni azt, hogy állandóan minden nap és minden órájában, percében az Atya szeretetében van, viszonozza az ő szeretetét, és ez erről beszél a tanítványoknak, és ennek a szeretetnek az ereje az, ami gyógyít, vagyis a bűn által elromlott természetet visszaállítja a maga isteni hatalmával és szentségével a maga eredeti rendjébe, amiben egészség, lelki tisztaság és egymás iránti szeretet, emberi méltóság van. És a következő napon, a karácsony napja utáni napon éppen azt ünnepeljük, hogy ez a szeretet nem egy szalomcukros szeretet, nem valami olyan, amiben elhagyhatjuk magunkat, karba tesszük kezünket, lábunkat, eszünket, érzéseinket, és hát majd az Isten úgy gondoskodik rólunk, ahogy az az ő kötelessége lenne, hanem fordítva, látható, hogy első pillanattól kezdve megpróbáltatás éri ezt az isteni szeretetet. Eleve a megszületésnél is, hiszen Máriát nem fogadják sehol Betlehemben, és a legméltatlanabb helyen kell megszületnie az univerzum teremtőjének. Vagy a következő napokban fogjuk majd említeni azt, hogy Heródes halálra keresi a messiást, mert arra gondol, hogy a messiás az ő kiskirályságát akarja tőle elvenni, miközben az Úr Jézus már 2000 év óta gyakorolja maga hatalmát az univerzum fölött, illetve a Földön, és ez az Isten országa nem egy heródesi diktatúra visszaélés a hatalommal,
hanem pont fordítva, az emberi értékeknek, a közjónak, az emberi méltóságnak, az igazságosságnak a jegyeit kellene hordozzunk, hogyha az Úr Jézust követjük. Szóval, ahogyan a kis Jézus kora gyermekségétől már üldöztetve volt, ugyanúgy az egyház megszületése után, Pünkösd után az egész egyház ugyanezeket a krisztusi jegyeket hordozza. Egyrészről az univerzum királya lakik a szívünkben, és ő az, aki meghatározza a kapcsolatainkat. Ez az egyháznak a közössége, ahol a szentségek által Jézussal találkozunk, az Eukarisztiában teljesen személyesen, a többi szentségekben pedig olyan kegyelmeket kapunk, amik éppen az életállapotunknak megfelelő segítségeket nyújtja egészen az örök élet beteljesüléséig. De közben súlyos megpróbáltatásokban van részünk, mint ahogy az Úr Jézusnak is ez jutott ki az emberektől. Így jutunk el az egyház korai szakaszában István diákonus vértanúságához. Egy ragyogó fiatalember volt, azért szentelt Szent Péter apostol hét diákonust, mert olyan sok szociális munkát kívántak az egyház új tagjai, megpróbáltatott sorsúak ezrei, amiket az apostolok már nem győztek volna az ige hirdetéssel párhuzamosan elvégezni, és ezért hét diákonust szentelt, akik ezzel a szociális szférával foglalkoztak mai szóhasználattal, az apostolok pedig az ige hirdetésnek éltek. De maga István is gyógyított Jézus hatalmával, ő is vitázott azokkal, akik az Úr Jézusnak az isteni mivoltát és a messiási mivoltát félre magyarázták volna. És mivel rendkívüli sikerei voltak, és egy nagyon szimpatikus köztetszést élvező valakiről lehetett szó, ezért az emberek, akik az Úr Jézust már keresztre feszítették korábban, most őt is ki akarták iktatni a forgalomból, és ezért megrágalmazták, bíróság elé állították és megkövezték. István diákonus azonban nagyszerű férfi, aki hordozza magában az evangélium örömhírét. És a legsúlyosabb pillanatokban, amikor már becsapódnak a kövek az ő testébe, gondoljuk ezt, hogy egy éles kő neki vágódik a szemének, és a szeme sérül meg, vagy a halántékának, amitől elájulni képes, vagy a testének, hasának, végtagjainak a különféle érzékeny pontjaira, ha gondolunk, akkor szörnyű szenvedéseket szenvedhetett át, mégis azt mondja, amit az Úr Jézus a kereszten: Atyám, bocsáss meg nekik, mert nem tudják, hogy mit tesznek. És amikor már térdre rogy a szenvedések között, akkor kimondja szintén Jézus szavait: Atyám, kezedbe ajánlom lelkemet, és ezzel átadja lelkét teremtőinek. Karácsony másnapján azért nem ünneprontás erről a vértanúságról beszélni, mert az Úr Jézus olyan körülmények között Istenünk, ahol az emberi gonoszság, gyűlölet, hitetlenség vagy sátáni támadás között az ember azt mondja, hogy hogyan engedheti meg az Isten, vagy hogyha ilyen szenvedésem van, akkor most mi lesz az én életemmel a továbbiakban. És éppen ebben az emberek által kivetett nagyon nehéz helyzetben kiderül, hogy értelmes és az egyedüli menekvésünk a hit. Az Úr Jézus jelen van, akit meg is lát a szemével, az ő dicsőségét, és emiatt az utolsó pillanataiban boldog Jézussal, akiben az élete beteljesedik. Karácsony tehát beteljesíti az ember életét. Dicsértessék Jézus Krisztus!